Sziasztok! A mai videóban két csatornás keverőket fogok összehasonlítani. A bal oldalon egy Pioneer DJM 250-es típusú keverő található, még a jobb oldalon egy Denon DNX 600-as típusú keverő foglal helyet. Mindkét keverő a 2010-es évek szülöttje, a Denon jelent meg először 2010-ben jött ki, még a Pioneer egy évre rá 2011-ben került a piacra. Igazából mondhatjuk azt, hogy vetétársa volt egymásnak ez a két keverő, de azért ez mégsem teljesen így van. Méghozzá azért, mert a Denon az egy, hogy is mondjam, tehát tudásra határozottan több minden tudó készülék, és amikor ez a két keverő kijött, akkor a Denonnak ráadásul az induló ára is magasabb volt a DJM 250-eshez képest, tehát drágább és nagyobb tudást képvisel. Viszont nézzük meg először azt, hogy mi az, amiben ez a két keverő hasonló, tehát a közös pontok. Mindkét keverő 2+1 csatornás, tehát ez azt jelenti, hogy van 2 teljes értékű csatornánk itt és itt, ugye tolópotméterekkel ellátva, és ezek mindkét esetben 3 hangszínnel vannak ellátva, tehát mély, közép és magas, és még az is közös a kettő keverőben, hogy ezek killesek. Ez azt jelenti, hogy ha teljesen lecsavarjuk a potmétereket, akkor eltűnik a jel teljes mértékben, tehát ezzel, hogyha lecsavarom a 3 potmétert, akkor teljes mértékben nem szabad, hogy szóljon egyik keverő se. Ezek a fő csatornák, ugye van még mindkettő esetben egy fő hangerő állítónk, meg a tolópotméter. Mondtam, hogy plusz egy csatorna is van, ez alapértelmezett esetben egy mikrofoncsatorna, mindkét készüléknek egyébként a bal oldalán található meg. Tehát van egy fő hangerőnk ugye tolópotméter nélkül, és van egy mély és egy magas hangszínszabályzónk, tehát mély és egy magas. Itt is megtalálható a magas és mély. És ezek ugye a mikrofonnak vannak kitalálva, viszont technikailag be lehet választani más jelforrást is, ha így nézzük. És ez arra jó, hogy akár egy ilyen vészmegoldásként lemezjátszót lehet rá kötni, vagy CD lejátszót, vagy bármilyen audio lejátszót, vagy pedig telefont tehetsz rá, de tehetsz rá akár ugye laptopot, tehát ez buliba egy ilyen nagyon jó vészmegoldás, hogy a 2 teljes értékű csatornád mellett bármikor használhass egy másik jelforrást. Nézzük a csatlakozási lehetőségeket. Első különbség, hogy a Denon esetén beépített távkábelt kapunk, még a Pioneer esetén leválasztható a kábel. Úgy gondolom, mindkettő keverő kellő mennyiségű bemenettel rendelkezik, ugye a fő csatornák az ugye Phono-Line, illetve ez a plusz egy csatornára is köthetünk ugye RCA bemeneteket, tehát ez is adott. Különbség például a két készülék között, hogy a mikrofon csatlakozónk a Denonnál ugye XLR-rel van megoldva, még a Pioneer ez egy nagy jack. Én az utóbbit preferálom, mert így akár fejhallgatónkat is tudjuk mikrofonnak használni, ugye csak egyszerűen át kell dugni. Kimeneteket tekintve a fő hangerő mindkét esetben XLR csatlakozóval van megoldva, ami mindenképp pozitívum, és kapunk egy másodlagos mastert is mindkét esetben RCA csatlakozón, tehát mindkét keverőn van egy másodlagos master is. Negatívum a Pioneer esetén, hogy monitor kimenetünk nincs, még a Denonnál ez ugye adott. Tehát ez azt jelenti, hogy ha bulit csinálunk és szeretnénk egy monitor hangfalat bekötni külön hangerő szabályzóval, akkor itt ugye tudjuk ezt vezérelni. Illetve a Denon az még, ami nagyon nagy különbség, hogy rendelkezik beépített hangkártyával, így gond nélkül használhatjuk például traktorral vagy Virtual DJ szoftverrel. További funkció, hogy külső effektort is csatlakoztathatunk hozzá, tehát van a Denon esetén send és returnünk is. A fejhallgató kimenet mindkét keverőnek az előlapján kapott helyet. Ha már a keverők elejét nézzük, akkor láthatjuk, hogy a Denon esetén további funkciókat is beállíthatunk. Itt például található crossfader karakterisztikának az állítására szolgáló potméter. Ez ugye a Pioneer esetén az előlapon kapott helyet. Itt tudjuk technikailag vagy kikapcsolni, vagy finom vágásra állítani, vagy pedig ilyen vadvágásra állítani. Nézzük az egyéb funkciókat. Ami szembe jött le a Pioneer esetén, hogy van csatornánként egy-egy manuális filterünk, ezek jó nagy potméterekkel vannak megoldva. Ez a szokásos Pioneer low pass, illetve high pass filter.
Az a specialitása még ebbe a keverőbe, hogy tulajdonképpen kapunk egy indikátor ledet, hogyha high pass filterbe kezdem el tekerni, akkor zöld, ha low passbe kezdem el tekerni, akkor piros, illetve a lednek a villogása is attól függően, hogy mennyire intenzíven használom ezt a filtert, annál sűrűbben kezd el villogni. Ilyen manuális filter egyébként a Denonban is található. Ja igen, tehát a Pionál ennyi az összes effektünk, tehát ez a manuális filter. A Denonban ez szintén megtalálható, itt van a low pass, high pass filterünk, dettó ugyanígy működik, nincsen indikátor ledünk, de működik. Viszont azt el kell mondani, és ez a Pion javára válik, hogy itt ugye csatornánként van ez a filter, még a Denonnál ugye vagy egyik csatornához rendelem hozzá, vagy másik csatornához, vagy a masterhez is, vagy mindkettőt is szabályozhatom, de nem tehetek olyat, hogy az egyiket high pass-be, a másikat low pass-be fogom a csatornát használni, mert erre ugye alkalmatlan az, hogy itt csak egy ilyen tekerőgombunk van. Viszont cserébe van egy csomó effektünk a Denonba. A működésük az rendkívül egyszerű. Hasonló kicsit, mint a Pioneer keverőkön ismeretes, tehát ennek is van egy on-off gombunk, itt található. Itt ugye már mondtam, hogy így kell hozzárendelni a csatornákhoz, hogy vagy jobb, vagy bal, vagy master, vagy még esetleg a plusz csatornához is hozzá lehet rendelni. Tehát így be van kapcsolva, ezzel fogod az intenzitását változtatni, tehát hogy mennyire hangosan szóljon az adott effekt. Itt ugye ez a manuális filter, ezzel tudod kiválasztani az adott effektet, hogy mit szeretnél. Van még send return lehetőségünk, de az ugye alapvetően nem érdekes. Lehet tappolni a BPM-et, viszont elég pontos a BPM számlálója, tehát ezzel nincsen gond. Az effekteket, tehát a beateket így tudod léptetni, hasonlóképpen, mint a Pioneer keverőknél, tehát fölfelé, lefelé. Annyit érdemes figyelni, hogy vannak bekeretezett effektek a Denonnál, tehát például ez a Echo, Delay és Loop. Ezek esetén ugye két szegmens láthatunk itt. Ugye az egyik, ahogy váltom a beatet, ott ugye látszik, hogy ugrik, melyiknél vagyunk. És azt akartam mutatni, hogy az Echo-nál, a Delay-nél és a Loop-nál ezek a bekeretezett értékek. Tehát itt vannak, hogy 1/2, 3/4, 1,2, 2 ütem, 4 ütem. Itt ugye ezt kell nézni. Még az összes többi effektnél a felső szegmens, tehát ez az, ami mérvadó.
Mint láthattátok, a Denonnak elég jól használható ez a effekt szekciója. Jó az autó BPM-ünk is, tehát nem nagyon kell utána váltanunk manuálisan. Ami még tetszik egy picit a Denonba, jobban talán a Pionál, az a kivezérlési jelzőnk. Egy picit pontosabbnak érzem, mondjuk több szegmenses is. Pionálnél van ilyen átvillogás, de ettől függetlenül azért ennek is elég jó a kivezérlési jelzője, elég részletes is, de a Denon egy fokkal jobb talán. Amiben még szintén jobbnak érzem egy picit a Denont, a hangminőség. Általánosságban én azt mondanám róla, hogy picit hifisebb, kicsit teltebb, mindazonáltal nem a DJM 250-es szeretném ezzel leszólni, ez is a kategóriájában egy elég jó hangú kis készülék. Amire még mindenképp szeretnék kitérni, most, hogy bár agyon dicsértem egy kicsit a Denont, az a potmétereknek a vágási görbéje. Azt már mondtam, hogy mindkét esetben killes, viszont szerintem majd most kötök be mindjárt egy kísérlet, és megnézzük, hogy vágnak ezek a potméterek. Hallhattátok, szerintem a Pioneer szebben vág. Ezt abban tudnám mérni, hogy a Denon egy ilyen félút, mondjuk úgy a 0 decibelles hangnál szinte teljesen eltünteti a hangokat. Még a Pionál azért nagyobb, nem is tudom, hogy mondjam, tehát nagyobb mozdulatokkal lehet dolgozni, ez azt jelenti, hogy részletesebb talán egy kicsit a hangszínszabályzónk. Úgy gondolom, hogy a főbb funkciókat ismertettem, győztes nem hirdetnék, mert újkorukban is volt egy jelentős ár és tudásbeli különbség a két keverő között, ez nyilván a mai napig megvan. Azt kell mérlegelned, hogyha ilyen keverőn töröd a fejed, nyilván most már ugye használt piacnál, hogy mi az a funkció, amit szeretnél használni. Tehát teszem azt, hogyha te ezt a kis keverőt vinnéd minden hétvégén buliba és monitort szeretnél használni hozzá, nyilván akkor a Denon lehet a jobb választás, ugye az állítható kimenet miatt. Hogyha viszont megszállottja vagy a szép letisztult keveréseknek és imádod a manuális filtereket használni, akkor meg mondjuk például a DJM 250-es a tiéd, amit érdemes választani. Remélem, hogy informatívnak találtad ezt a videót, és köszönöm, hogy megtekintetted. Szép napot,